Jó estét kívánok, köszöntök minden érdeklődőt, és a messzire jövőket egyaránt. A ma esti Tudomány a kocsmában témája a szerelem, vagy egy örökérzés születése, az előadója pedig az FE munkatársa Sümegi István, egyetemi docens. Ez a sorozat, amit tavaly júniusban kezdtünk, az intézetünk és a Pannon Egyetem Kőszegi Kampuszának közös szervezésében. Az a cél, hogy fontos dolgokról megpróbáljunk közérthetően beszélni úgy, hogy mindenki értse, megértse, és inspiráló beszélgetéseket próbáljunk meg az előadás és a beszélgetés után gerjeszteni mindannyiunkban. Különböző témákat dolgoztunk fel eddig, talán a szerelem mindenkit jobban érdekel, ezek talán most vagyunk a legtöbben. Köszönöm mindazok, akik eljöttek, jó szórakozást kívánok, és ne felejtsük el, az előadás után kérdezni, még akkor is önök mindent tudnak a szerelemről. Jó szórakozást! Kérhetünk valamit? Hogy zárják le a rádiót, legyen szíves. A rádiót? Nem tudjuk hozni. Biztos szerelmes dalok szólnak, de kicsit szerintem Tisztelettel köszöntök mindenkit. Egyrészt remélem, hogy nem fogok leesni itt a lépcsőn. Másrészt remélem, hogy hallanak, hátul is hallanak? Igen. Elég ilyen hangosan? Jó, köszönöm szépen. És akkor vágjunk bele. Egy idézettel szeretném kezdeni, ami a mottóké. Kicsit idébb jövök. Az idézet Ottling Gézának az egyik regény töredékéből való, ez a regény töredék a hagyatékban maradt ránk. Azt hiszem én olvastam egyedül, úgyhogy most kimondottan exkluzív élményben lesz részük. Önök és én fogom ismerni ezt az idézetet. Nem fogom kommentálni, nem próbálom megmagyarázni, hogy mondtam, mottónak szánom, kicsit az egész előadás ehhez az idézethez lesz egyfajta kommentár. Következőképpen hangzik a mondat. Az a sóvár együgyű földön túli fogalom, aminek a szerelmet hittük, nincsen, sosem volt. Írja a regényben az egyik szereplő, aki történetesen író, egy fiatal lánynak, aki szerelmes belé, és ezügyben váltanak leveleket. No, és akkor ezek után a lovak közé csapnék, a problémát szeretném legelőször is megragadni, és megpróbálom ezt kicsit szubjektíven tenni. Egyrészt azért, mert itt talán könnyebb, másrészt azért, mert azt hiszem, hogy nem nagyon érdemes erről ilyen jellegű problémákról, nem csak a szerelemről, másképpen, mint szubjektíven beszélni. Szóval úgy 15 éve talán az ütött nekem szöget a fejembe, hogy mintha kicsit furcsán gondolkodnánk a szerelemről. Egyrészt az volt a benyomásom, nem tudom, hogy jól gondoltam-e, jól érzékeltem-e, hogy mindenki valami örök dolognak tekinti a szerelmet, úgy értve, hogy olyasminek, ami minden civilizációban jelen van, minden történelmi korszakban jelen van, és vélelmezhetően, amíg a világ, addig mindig is jelen lesz. Másrészt úgy tekintenek a szerelemre, mint valami olyasmire, ami valahogyan túl van az embereken, kívül van az embereken, mint valamiféle idegen hatalomra, ami időnként megtámad bennünket, ami időnként lecsap ránk, ahogy ezt a híres képben unalomig mindannyian ismerjük, ámornyila átszúrja a szerelem belsőnek a szívét, egyszer csak váratlanul kívülről jön valami, amivel nem tudunk mit kezdeni, ami elragad bennünket. Na, az volt az érzésem, határozottan érzésről, gondolatról kell beszélni, hogy ezzel nem stimmel valami, ezzel az elgondolással, hogy ennek érdemes lenne utána járni, utána gondolni egy kicsit. Egyrészt azt kérdeztem akkoriban magamtól, hogy van-e a szerelemnek története, mármint a fogalomnak van-e története, le lehet-e írni azt, hogy hogyan alakult ki az a szerelem fogalom, az a típusú érzés, amit mi nyugat-európai emberek a 20.-21. században érzünk. Másrészt, hogy jelen van-e a szerelem minden civilizációban, tényleg jelen van-e minden civilizációban, avagy csak mi gondoljuk azt, hogy valóban jelen van. Ebben az időben 15 évvel ezelőtt abban a szerencsében volt részem, hogy Soros Györgynek köszönhetően a Szombathelyi Főiskolán működött egy szakkollégium, a Német László Szakkollégium, ami rendszeresen szervezett egyebek mellett nyári táborokat. Ezek előadásokból álltak ezek a táborok, és akkor szerveztünk egy tábort a szerelemről, illetve az erotikáról. Rengeteg
kiváló előadó érkezett, kicsit ki is okosodtunk, azt hiszem, némely kérdésekre talán választ is kaptam, meg megindították ezek az előadások a további gondolkozást. Aztán volt egy kis szünet a témával kapcsolatban, és hát a csoda tudja, mikor talán 7-8 évvel ezelőtt jött elő újra ez a dolog számomra, és akkor már határozottan abban a formában, hogy valami baj van azzal, amit mi szerelemnek hívunk, amit mi szerelemnek gondolunk. Hogy mit értek ezzel, hogy baj van vele, hát azt várjuk a szerelemtől, hogy boldoggá tegyen bennünket, alig ha nem, de ehelyett, mint hogyha inkább boldogtalanná tenne bennünket. Azt látjuk magunk körül, vagy véltem látni magunk körül, hogy a szerelem nevében mindent elpusztítunk, mindent fölégetünk, semmire nem vagyunk tekintettel, semmi se drága ezért az érzésért. Több kárt okoz, ebből következően több kárt okoz, mint amennyi hasztot hajt, mindent összevetve kérdés persze, hogy érdemes-e ezt a haszon és a kár terminusaiban mérlegelni ezt a jelenséget, ezt az érzést. Másrészt, amit ehhez hozzá lehet tenni, hogy minthogyha beteljesíthetetlen lenne az egész. Tehát lehet utána vágyakozni, lehet remélni addig, amíg nincs, de hogyha lesz, akkor egy idő után elpárlik, mint a buborék szétpuppad. Ez a másik kérdés, vagy ez a problémának a másik fele, valóban így van-e? Ha lesz beszélgetés, szerintem erről például érdemes beszélgetni, valóban így van-e, valóban jól gondolom-e ezt, vagy más is így gondolja ezt. Ha így van, akkor érdemes megkérdezni, hogy mit lehet tenni annak érdekében, hogy ez ne így legyen. Át lehet-e valahogyan állítani a gondolkozásunkat, az érzékenységünket annak érdekében, hogy ez ne így legyen. No, és akkor ezek után egy kicsit szeretnék beszélni arról, hogy mit tudunk a szerelemről, mármint hogy a szerelemkutatás történetéről mondanék néhány mondatot, azokról a tudásterületekről, bocsánat Szilárd, ahol a szerelemmel foglalkozunk. Az egyik ilyen nagy terület az a humántudományok természetesen. Nem mondhatjuk, hogy a humántudományoknak ez egy fő területe, ellenkezőleg inkább azt látjuk, hogy nem igazán foglalkoznak vele, időnként a periférián megjelenik a téma, aztán újra feltűnik. A legfontosabb állomásokat emelnék ki ebből a történetből. Azt hiszem a Platónnal kezdődik a dolog, valamikor Krisztus előtt a 1. században. Platónnak, a nagy filozófusnak, aki minden filozófusnak mondhatni, egy angol úriember úgy fogalmazott a 20. században, hogy a modern az egész filozófia története, az lábjegyzett Platóhoz, ezzel próbálta érzékeltetni a jelentőségét. Szóval a Platónnak van két dialógusa, két olyan szövege, amelyek a szerelmet tárgyalják. Ezek viszonylag alaposak, izgalmasak, mélyek. Azt terveztem egyébként eredetileg, hogy ezeket fogom kicsit elemezni a mai este folyamán. Aztán azt gondoltam, hogy ez mégse lenne talán jó a kocsmában, hogy 2500-2400 éves szövegekkel bíbelődnénk, de a végén talán majd még visszatérek ezekre a szövegekre. Ezt követően a hellenisztikus korban, a Krisztus előtti első században, Krisztus utáni első században ugyancsak jelen van a szerelem, ha nem is központi témaként. Részint orvosilag közelítik meg, és amikor ebből már lehet sejteni, hogy mint valamiféle problémát, mint valamiféle megszállottságot, amit adott esetben kezelni szükséges. Részint pedig itt a Bella mondta, mielőtt elkezdtem, a sztoikus filozófiában jelenik meg, hogy mi a sztoikus filozófiáról, hadd nem mondjak most egy mondatot se, elég annyi, hogy részben a szabadsággal összefüggésben tárgyalják, itt inkább negatív értelemben, tehát a szerelem az valami olyasmi, ami elveszi az embertől a szabadságot, eldobjuk a szabadságunkat, amikor a szerelemről van szó. Részint a boldogsággal összefüggésben tárgyalják a sztoikusoknak, illetve ennek a korszaknak ez egy visszatérő kérdés, hogy a boldogság, és érthető módon ennek kapcsán kerül elő ez a téma. No, aztán a reneszánsz, a középkorban én nem nagyon tudom, hogy ezzel foglalkoznának, legfeljebb abban az összefüggésben, hogy az égi és a földi szerelem között lehet valamiféle kapcsolat, lehet valamiféle összefüggés. Tehát a reneszánsz a következő olyan nagy korszak, ahol erről intenzíven van szó. Hát nyilván nem véletlen, mert hogy a reneszánsz fedezi fel újra Platónt, és ekkor születik főleg az itáliai reneszánszban, főleg a firenzei reneszánszban jó néhány kommentár Platónról, egyebek mellett az említett szerelemről szóló dialógusokról is.
Jó, aztán a kora újkort emelném még ki negyed sorban. A kora újkor a 17. század, 18. század eleje. Ez a racionalizmus százada, és a rációnak, az észnek a ellenpontjaként tárgyalják némely szerzők, a Descartes és a Spinoza és mások is, mindegy, nem fontosak a nevek, az emóciók jelentőségét, az emóciókat, mint olyan jelenségeket, amelyek szemben állnak a rációval, mint amelyek adott esetben a rációnak útjában állnak, és ennek az egyik alproblémája, tehát az emóció elméleteknek az egyik alproblémájaként jelenik meg a szerelem. És végezetül a 19.-20. század fordulóján jelennek meg az úgynevezett életfilozófiák, egzisztenciál filozófiák, amik nem olyan obskurus kérdéseket tesznek fel, mint amiket a filozófia általában szokott, hogy mi az, hogy jó, meg mi az, hogy rossz, meg mi az, hogy igazság, hanem inkább olyasmiket, hogy mi az, hogy emberhez méltó élet, mi az, hogy boldogság, mi az élet célja, és így tovább. Nos, ezeket a szerzőket, hogyha lapozgatják, a Schopenhauerre, az Ortega y Gassetre, a Kierkegaardra, másokra gondolok, akkor megint csak találnak alkalmasít érdekes, időnként kevésbé érdekes szövegeket, megfontolásokat a szerelemmel kapcsolatban. Ez tehát az egyik terület, a humántudományos terület, ahol a szerelemről szó van. A másik terület az természetszerűen a pszichológia, amihez én, mondanom se kell, nem nagyon értek, de azért beleolvasgattam valamelyest. A Freud az első, akinél úgy tűnik, mintha előkerülne a szerelem, de nem igazán a szerelem kerülne elő, hanem sokkal inkább a szexualitás, ami őt izgatja, meg a szexualitással kapcsolatos elfolytások. Igazából fontosak, amennyire én ismerem, de nem ismerem igazán, a szerelemmel kapcsolatban nem mondott, viszont a szexualitás kapcsán mégiscsak elővezeti ezt a témát. Mint kutatás, mint komoly, intenzív kutatás, a 60-as években jelenik meg az amerikai pszichológiában a szerelem. Amennyire meg tudom ítélni, két iránya van ezeknek a kutatásoknak. Részint a pszichológusok oksági magyarázatokat próbálnak adni a szerelemre, mint jelenségre. Ennek is talán két irányzata van. Egyrészt az etológia felől próbálják megközelíteni. Ugye az etológia az állati viselkedéssel foglalkozó tudomány, amelynek van egy speciális ága, a humánetológia, ami az embert vizsgálja, mint állatot, ha úgy tetszik. Hát meghosszabbításai vagyunk az állatvilágnak értelemszerűen, miért ne lehetne így vizsgálni az embert, illetőleg az etológiának, amennyire tudom, van egy nagyon komoly módszertana, amit kiválóan lehet használni az emberre. Várom, hogy Balázs bólogasson, megtette, köszönöm szépen. Kiválóan lehet használni az emberi vizsgálatára is. És akkor úgy merül fel valahogyan a kérdés, hogy az emberi szexualitás, itt azért mindig nagyon fontos értelemszerűen a szexualitás, a szerelem együtt, az mennyire meghosszabbítása az állati szexualitásnak, a madarak násztánca, a bizonyos emlős állatok hímjeinek a viaskodása, ezek mennyire állíthatók párhuzamba, mennyire magyarázhatók meg ebből az irányból az emberi viselkedésnek a kapcsolódó jelenségei. Ez egyrészt biztosan nagyon érdekes, meg sok minden kiderül belőle, másrészt azért én azt gondolom, hogy megvannak ennek az igen komoly korlátai ennek a megközelítésnek. Nem értek hozzá, nem is akarok nagyon belemenni, annyit mondanék halka, hogy azért mégse vagyunk állatok. Nagyon hasonlítunk rájuk, de azért talán mégse vagyunk egy állatok. Az a néhány százaléknyi genetikai eltérés, ami a majmoktól elválaszt bennünket, talán mégiscsak fontosság. A másik típusú megközelítés, az a biokémiai megközelítés, ami azt kérdezi, hogy mi történik a fejünkben, milyen anyagok termelődnek bennünk, amikor szerelmesnek érezzük magunkat. Ez megint biztosan nagyon fontos. Én a magam részéről túl sok mindent nem kaptam ezektől a megközelítésektől, mert egyszerűen arról van szó, hogy ettől még nem, tehát elmondják nekem, hogy mi van az agyamban, amikor szerelmes vagyok, ettől még magát a jelenséget nem fogom megérteni. Az okát tegyük fel, hogy valóban így van, egy ilyen biokémiai elváltozás az ok, akkor az okát már tudom, de ettől még magát a jelenséget nem értem. A másik típusa a pszichológiai vizsgálatoknak a sokkal inkább leíró jellegű, ennek sokkal közelebb állnak hozzám, mert sokkal többet kaptam. Megpróbálják a szerelmet valamilyen módon definiálni, megpróbálják különböző típusait megállapítani, ezeket összehasonlítják egymással és így tovább. Ezek számomra sokkal érdekesebbek. No, és a harmadik nagy terület, ahol a szerelemről szó van, az a művészet, és legfőképpen az irodalom. Ugye azt mondtam, hogy a humántudományokban nem nagyon, inkább csak a periférián, a pszichológiában viszonylag későn.
Az irodalomban viszont szinte mindig, tehát másról sem nagyon van szó az irodalomban, mint a szerelemről. Ez megint egy külön előadás tárgya lehetne, hogy vajon ez miért, és nem állítom, hogy tudnék válaszolni, hogy vajon ez miért van így, illetve egy kérdést javasolnék magammal szembe föltenni, hogy vajon nem volt bölcs az a munka megosztás, ami az irodalomra hagyta a szerelem problémáját, és a tudományok nem foglalkoztak vele, vajon nem lenne jobb, hogyha ezt át is inkább ezt tennénk, hogyha ráhagynánk ezt az irodalomra. Nyilván nem gondolom, hogy erre a kérdésre igen a válasz, mert akkor most nem állnék itt, vagy valami másról beszélnék, másképpen beszélnék a problémáról, de a kérdés nagyon is fontosnak és nagyon is jogosnak tartom. No, és akkor ezek után arra kanyarodnék rá, hogy a magam részéről én hogyan próbálom megközelíteni ezt a problémát. Igazából, amit itt most elmondok, ez egy kutatási projekt nagyképűen fogalmazva, egy olyan kutatási projekt, aminek már kétszer nekiálltam, de valami mindig eltérített tőle, és nagyon reménykedem, hogy egyszer majd nem így lesz, és meg fogom tudni csinálni. Amikor nekiveselkedtem, akkor egy csomó mindent olvastam, egy keveset írtam is, meg egy csomó jegyzetet csináltam, de aztán valahogy mindig félbe maradt, valami miatt mindig félbe maradt a dolog. Szóval, az egyik fontos kérdés az lenne, hogy mit jelent nekünk a szerelem. Úgy értem, hogy az előbb próbáltam valamiféle megközelítést adni az előadásnak a legelején, de ezt jó lenne kiegészíteni, jó lenne szemügyre venni azt, hogy hogyan jelenik meg a közbeszédben, hogyan jelenik meg a tömegkultúrában, a művészetekben, egyáltalán a mindennapi életben a szerelem, mit ért a mi kultúránk, mit ért a mi civilizációnk szerelem alatt. Ez módszertanilag is egy, nem lát a kamera. Ne lássuk a kamera. Hátra voltam. Szóval ez módszertanilag is egy rettenetesen izgalmas probléma. Hogyan lehet a tömegkultúra filozófiáját kihüvelyezni a tömegkultúrából, a slágerekből, a csuda tudja, hogy miből, a gicsnek készült képekből, meg mindenféle egyebekből. Volt nekünk egy kollégánk, akit nagyon becsültünk, nagyon szerettünk és tiszteltünk, Hankis Elemér, aki nem túlságosan régen távozott közülünk. Az Elemér volt az, aki ezt virtuóz módon tudta csinálni, tehát hogyha módszertani mintát keresek, vagy segítséget keresek, akkor leginkább az ő könyveihez lehetne nyúlni. Egyébként az is kiderül az ő könyveiből, azt hiszem, hogy ezt nem empirikusan kell kutatni kérdőívekkel, vagy nem tudom, más kvantifikált matematikai módszerekkel, hanem sokkal inkább valahogyan próbálni kell megragadni a dolog lényegét ezekből a jelenségekből. A másik ilyen módszertani jellegű probléma, ezt is hadd említsem meg, ez is kapcsolódik a Kutatóintézet egyik nagy programjához, az az, hogy túlságosan sok az adat. Ezt a történészek a 20. században vették észre, hogy ez mekkora probléma tud lenni. Egyik angol történész írja a módszertani könyvéből, hogy mennyire irigylem az ókor történészeket, akik elolvasnak 50-60 könyvet, és kezükben van az összes forrás, utána ezekkel kezdenek valamit, amit tudnak. Én viszont a 20. század kutatója belefulladok a sok-sok adatba, mondja, és az a legfontosabb kérdés, hogy hogyan tudom kihüvelyezni ezekből azokat a forrásokat, amikkel valamit tudok kezdeni. Tehát itt is valami hasonló a kérdés. Mit mond a tömegkultúra a szerelemről, de melyik tömegkultúra? Milyen dolog, milyen képek, és így tovább, és így tovább. Ez egy bonyolult és izgalmas kérdés tehát. Gondolkodtam sokat, hogy ezt elmeséljem, mert talán elmesélhetem, legfeljebb megkövetnek ezt. Én nagyon sokat tanultam a szerelemről, meg hasonló témákról a Mónika Show című műsorból. Úgy volt, hogy volt egy kisfiam, aki itt van a teremben, aki amikor 1-2 éves volt, elvárta, hogy valaki mindig legyen a közelébe. Ő tette a maga dolgát, szöszölt, kiszedte a szennyes ruhát, nem tudom én, de valakinek ott kellett lenni mindig a közelébe, és amíg ez zajlott, akkor én néha próbáltam olvasni, ezt azért nem nagyon hagyta, néha zenét hallgattam, az jobban ment, néha tévét néztem, és akkor bukkantam rá erre a műsorra. De nyilvánvaló volt, hogy a műsor szándéka az mélységesen gusztustalan és aljas. Ezt azért találták ki ezt a műsort, hogy nyomorult emberek még nyomorultabb embereket tudjanak röhögni, és ettől kicsit jobban érezhessék magukat. De nem volt ezt muszáj így nézni. Tehát lehetett ezt úgy nézni, hogy mit gondolnak emberek az élet értelméről, mit gondolnak emberek a másik emberhez fűződő kapcsolataikról, mit gondolnak a szerelemről, és így tovább, és így tovább. Rendkívül tanulságos volt. Akkor alakult ki az a meggyőződésem például, hogy az érzelmi intelligenciának semmi köze az értelmi intelligenciához.
ott időnként tényleg nem túlságosan intelligens emberek között kimondottan magas érzelmi intelligenciai emberek is feltűntek, és néha nagyon érdekeseket lehetett megfigyelni azzal kapcsolatban, hogy hogyan vélekednek egyebek mellett a szerelemről. Tehát ez lenne az egyik megközelítés, amit én szeretnék az elkövetkezendőkben végig gondolni. Ez kulturális antropológiai megközelítésnek lehet talán nevezni. A második megközelítés az a történelmi genealógiai megközelítés lenne, amire itt utaltam az előadás legelején. Hogyan jött létre a szerelem? Ha van ennek története, ennek az érzésnek és fogalomnak, akkor nézzük meg, hogy mi ez a történet. Ezt nyilván nem vagyok én képes véghez vinni, de ennek van irodalma. Hát, ha összekaparjuk az idevágó irodalmat, már akkor is azt hiszem, hogy nagyon sokat tettünk, illetve talán van egy-két olyan pont, amit a magamféle is megkapirgálhat egy kicsit és kijöhet belőle valami. Például okáért ezt az időszámítások előtti 4. századi görög szerelem felfogást, ezt azt hiszem, hogy talán még én is tisztességesen körül tudnám járni. Ez a második megközelítés tehát. És lenne egy harmadik, amit nem tudom, hogy hogyan tudok itt röviden világossá tenni, ezt fenomenológiai megközelítésnek lehetne nevezni. Semmit nem mondok arról, hogy mi a csuda az a fenomenológia. Röviden annyit, hogy a módszer az abból indul ki, hogy az előítéleteinken akkor tudunk túllépni, hogyha megpróbálunk mindentől elvonatkoztatni és magára a dologra koncentrálni. Hát amikor én a történelmét kutatom valaminek, akkor már ott van a fejemben egy elképzelés arról, hogy minek a történetét kutatom. Hogyha, és láttam is ilyen empirikus kutatásokat, hogyha én kérdőívet állítok össze a szerelemről, akkor nekem már tudnom kell, hogy mi az, hogy szerelem, legalább nagy vonalakból, mert különben nem tudom összerakni a kérdőívet. Hát a fenomenológia próbál úrrá lenni, vagy valamennyire túl lenni ezeken az előítéleteinken, és valamilyen módon magára a dologra koncentrálni, hogyan jelenik meg számomra. Az ilyen típusú megközelítés az mindig egyes szám első személyű, mert nekem jelenik meg. Tehát én azt tudom elemezni, hogy nekem hogyan jelenik meg. Ez nem azt jelenti, ez nem úgy értendő, hogy ömlengeni kezdünk arról, hogy mi történt velünk kamaszkorunkban, nem a saját életünket mondjuk el, hanem valamire koncentrálunk. Van egy kiváló munka, ami ezt csinálja, le van fordítva magyarra, és úgy hívják a szerzőjét, hogy Jean-Luc Marion, egy kortárs francia filozófus, rákeresnek az interneten, rengeteg videót is találnak róla, angolul is, franciául is, egy csomót angolul is. No, ez a Jean-Luc Marion írt egy könyvet, a cím, hogy erotikus fenomén, amire végigviszi ezt a fajta megközelítést. Alig van valami, amivel egyetértenék ebből a könyvből, de kiváló, remek munka. Ezzel nem kell nekem egyetérteni vele, lehet, hogy ezért kiváló, mert nem értek vele egyet. Azért hozom ezt itt szóba, mert érdemes kinyitni. Azt várom ettől a három megközelítéstől, hogy kölcsönösen kiegészítik egymást, olyan tükröket képeznek egymással szembe, és egymás hibáját valamennyire kölcsönösen képesek kommunikálni. No, és akkor az elkövetkezendőkben nem tudom, hogy mióta beszélek, és még van idő, legalább ennyi idő, még csak 20 perc, de igen. Amiket fontosnak gondolok, és amiket egy kicsit talán provokatívnak is gondolok, vagy legalábbis provokatívnak is számít. Na, az elsőt félig meddig már elmondtam, de talán mélyebben jobban ki lehet ezt fejteni, mint nem volt mindig, vélelmezhetően ebből következően nem lesz mindig, vagy nem szükségszerű, hogy legyen mindig. Vannak civilizációk, ahol nem találkozunk ezzel a fogalommal, és nagyon sokféle fajtája van, nem mindenhol egyforma, nem mindenhol olyan, mint amilyennek látjuk. Tesztelve ezt a kijelentést, a különféle ismerőseimen, kollégáimon azt tapasztaltam, hogy az eszmetörténettel, történelemmel foglalkozók neked magától jöttem, és akkor ők megrántották. Néztek rám, hogy szép dolog ez az intellektuális dadaizmus, de azért ne feszítsük túl, és nem mondjunk ilyen vadakat, nem mondjunk ilyen meredekeket. Emiatt a reakció miatt gondolom, hogy egy kicsit érdemes
Amire szeretném felhívni a figyelmet, az, hogy ne keverjük össze a szerelmet a szexualitáshoz szorosan kapcsolódó rítusok. Tehát az minden bizonnyal mondható, hogy szexualitás az minden civilizációban van, mert ha nem lenne, akkor a civilizáció már kihalt volna. Nem szexológiai értelemben azt mondhatnám, hogy nem is jut eszembe a megfelelő jelző, vágykeltő beszéd, tehát valami ehhez hasonló rítus. Ez nagyon közel van ahhoz, amit mi szerelemnek nevezünk, de a kettő nem feltétlenül ugyanaz. Ha ezeket nem csúsztatjuk össze, akkor rögtön valószínűbbnek tűnik, amit mondok, mint hogyha ezeket összecsúsztatjuk. Azt nem állítom, hogy legprimérebb életmegnyilvánulásainknak is van valamiféle hogy mondjam azt szépen, kulturális kontextus, ez jött a számra, tehát beleágyazódnak valamilyen kultúrába, valamilyen rítusba, és ez a kultúra ez így vagy úgy módosítja is őket. Tehát nyilván minden civil, mit értek előbb említettem, van szexualitás, tehát ezeket, ilyesmiket értek primér élet megnyilvánuláson. Tehát ezeknek is van története, illetve ezeknek is van kulturális kontextusa. A szexualitás itt meg is írt egy igen kiváló úriember, úgy hívják, hogy Michel Foucault, vagy nem írta meg, de írt róla, 3 kötet ez a mű. Hogy különféle civilizációk azok mennyire másképp viselkednek menjek vissza a kamera elé. Másképp viselkednek a szexualitással kapcsolatban. Vannak civilizációk, amelyek aszketikusak, vannak civilizációk, amelyek a mi mércénkkel kifejezetten szabadosnak számítanak. Hogy gondoljunk arra, hogy az emberi természet annyira flexibilis, hogy akár képes lemondani még ezekről a primér élet megnyilvánulásokról is, mondjuk a szerdetesek egyáltalán egész. Akik a éhezhalás szélén mozognak, amíg meg nem halnak, olyan annyira aszketikusok és annyira megnyújtják a táplálékot. Mutatják ezek a példák, hogy ez igen-igen sokféle lehet, és hogyha szem előtt tartjuk, akkor nem tűnik talán annyira meredeknek, amit mondtam, hogy igenis lehet története a szerelemnek. És a harmadik, amit még talán érdemes fontolóra venni, hogy a bizonyosságainkat, az evidenciáinkat, azokat mindig belelátjuk a másba is, a másfajta kultúrába is. Mindig felfedezzük, vagy ha nagyon nem tudjuk beleszuszakolni, hogy igenis ott van, akkor azt mondjuk, hogy hoppá, itt valami aberráció van, azért nincs ott. Életet szentnek tartjuk, vagy legalábbis ez egy másik történet, azt hazudjuk magunknak, hogy az életet szentnek tartjuk. Ebből következően az, hogy a görögök kirakják a gyerekeket, az számunkra fölfoghatatlan. Úgy interpretáljuk, mint valamiféle aberrációt, aminek meghatározott történelmi okai vannak, ami rákényszeríti ezeket az embereket arra, hogy így csináljanak. Na, azt akarom ezzel mondani, hogy nagyon sokszor ez történik a szerelemmel is. Ha felületesen figyelünk, akkor azt látjuk, hogy lámlám mindenhol megvan a szerelem, de kicsit jobban megnézzük a jelenséget, például a görögöknél, akkor már kérdéses, hogy ez valóban a mi értelmünkbe vett szereleme, vagy valami ahhoz hasonló, de mégis más. Egyetlen példa, ha már a kedves Platónomról nem beszélek itt, nem beszélhetek itt hosszabban, azt szoktuk mondani, alkalmasint én is, hogy a Platón írt 2 dialógust a szerelemről, a fenét írt 2 dialógust Éroszról. Érosz az egyik dialógus azt mondja Isten, a másik azt mondja, hogy nem biztos, hogy Isten, de valami isteni jellegű lény, akinek köze van valamihez, amit mi úgy hívunk, hogy szellem. Mi nem vesszük ezt észre, átsiklunk fölötte, Platón írt 2 dialógust a szerelemről. Az Éroszról írt 2 dialógust, és gondolkodjunk azon, hogy mi a csuda az Érosz, mi köze van annak a mi szerelem fogalmunkhoz, van hozzá köze, de nem azonosítható vele. Jó, és amit még mondanék ehhez az az, hogy egyrészt lehet hivatkozni arra, hogy de hát mindenhol megtaláljuk a szerelmet, minden civilizációban felfedezzük a szerelmet, de arra is lehet hivatkozni, hogy igenis vannak civilizációk, ahol ezt nem látjuk, ahol ezt nem fedezzük fel. Részint a görögökre utalnék,
Tehát ha megnézzük a görög szövegeket a házassággal kapcsolatban, akkor ott azt olvashatjuk, hogy a házasság az egy gazdasági intézmény, két embernek megvannak két szerződő félnek megvannak a meghatározott feladatai, és megvannak egymással szemben az erkölcsi kötelességei, de olyasmiről, mint amit mi szerelemnek nevezünk, olyasmiről nem nagyon van szó. A szexualitásról van szó, csak a anekdóta kedvéért. Különös módon a görögök a nőket tekintették késóvárnak, és nem a férfiakat, és a nőkről gondolták, hogy nekik mindenük a testiség, és a férfiak meg éppen ellenkezőleg. Úgyhogy a Xenofónnál azt olvashatjuk a Háztartásról című írásában, hogy de ez úgy tudom törvény is, amúgy aténi törvény is, hogy minden feleségnek havi 3 szexuális együttlét jár, hogyha ezt nem kapja meg, akkor kezdeményezheti a vállást. Gondoltam, hogy ez érdemes elmondani. Igen. Ez ellenségre. De ha nem akarunk nagyon messzire visszamenni, mit tudjuk mi, hogy mit gondoltak a görögök. A paraszttársadalmak, a Közép-Európában nemrég még létező paraszttársadalmak, és azt hiszem, hogy megvoltak a szerelem nélkül. A házasságok ott sem szerelmi alapon szövődtek, és ugyan hajlamosak vagyunk azt hinni, azt gondolni, hogy a gonosz öregek, ha megnézik a háború utáni filmeket, amik erről a témáról szólnak, Körhinta, Talpaloni föl, egy csomó, akkor mindig ezt látjuk, a gonosz öregek nem engedik a boldog fiatal szerelmeseket egybekelni. De miért van ez így, hogy soha nem engedik? Mindenki elfelejtette, mindenki olyan ostoba, hogy 40 éves korára korán szültek az emberek, 40 éves korára elfelejtette, amit 20 évvel ezelőtt ő átélt. Sokkal valószínűbb, hogy ez a fogalom ebben a formában, ahogyan mi használjuk, mi átéljük, nem volt meg ezekben a kultúrákban. Amikor ezek a filmek születtek egyébként 45 után, alig éppen abban az időszakban vagyunk, amikor ez a szerelem érzés fogalom, ez más társadalmi csoportokból benyomul a parasztságba, akkor kezdi megtanulni a parasztság, hogy mi a szerelem. Éppen ezért lehet megcsinálni ezeket a filmeket, ez a táptalaja ezeknek a filmeknek, meg az, hogy össze lehet kötni politikával kiválóan, de ez most egy másik kérdés. Illetve még valamire hadd hivatkozzak, nem túlságosan régen készült egy dokumentumfilm, Sós Ágnes a rendező, az a címe a filmnek, talán látták néhány klikkel meg lehet találni az interneten, megnéztem, még mindig fönt van. Az a címe a filmnek, hogy Szerelempatak. Erdélyben készült egy írai dokumentumfilm, idős asszonyok, főleg asszonyok, néhány férfi vallanak a szerelemről, a szexualitásról, egyebekről a filmben. Szerintem ebből a filmből ezt a rendező nem is realizálta igazán, vagy nem ezért csinálta a filmet, de ha így nézzük, ebből a szempontból nézzük, világosan látszik, hogy ezeknek az embereknek nincsen szerelem fogalma. Ebből a filmből kiderül, hogy az asszonyok többsége nem tudja, mi az az orgazmus. Nem is hallott róla, hogy mi az. Ebből a filmből világosan kiderül, hogy a nászészaka az egyfajta nemi erőszak. Nem abban az értelemben, hogy az asszony védekezik, mert úgy nem szabad védekeznie, a férfi meg leteperi, hanem abban az értelemben, hogy ezt lelkileg úgy éli át, mint valamiféle erőszakot. Erről esik szó a filmben, erről az aspektusról, illetve időnként ilyen egészen vad őrült orgiákról tesznek említést, ez meg a másik véglet, a visszája a dolognak, de az, amit mi szerelemnek hívunk, az megítélésem szerint alig-alig, hogy egyáltalán nem is jelennek meg a filmben, ellenkezőleg ezt mutatja nekem ez a film, hogy ezek a paraszti társadalmak nem rendelkeznek a mai értelemben szerelem fogalommal, viszont kérdezzék meg tőlem, hogy és mi a helyzet a népdalokkal, ez egy nagyon izgalmas kérdés, nem tudok válaszolni. Én nagyon szeretem a népzenét, és rengeteg népdalt ismerek, végig kéne elemezni, jó ellenvetés. Csak ennyit szeretnék. Szerelem, átkozott gyötrelem, miért nem kiderül? Hát igen, de akkor van szerelem, meg csomó idézni, így van. Azért kéne alaposan elemezni ezeket, hogy négy. No, ez volt az első hipotézisem, provokatív hipotézisem, és közben azért nézem az órát is. Még 10 perc. Jó. A második hipotézist úgy fogalmaznám meg, hogy a nyugati szerelemfelfogás elkonstruált szót, ezt a
Gyurcsány Ferenc köszöni beszédének idején analógiájára gyártottam szándékosan ilyen furcsán. Miért mondom ezt, hogy elkonstruált ez a szerelem fogalom? Részben elmondtam. Részben azért, mert hogy pusztító. Mert a szerelemért semmi se drága. Hát azt látjuk, amikor a szerelemről beszélnek emberek, például az emlegetett Mónika Show-ban, hogy valahogy a következő logika érvényesül, nekem is jogom van a boldogságra, mondják az emberek, kettő, egyszer élünk, tehát most van jogom rá, és harmadsorban, ami boldogságot ad, az szerelem. Más nem nagyon van, más lehetőségem nem nagyon van, a munka, csoda tudja micsoda, a szabadidő eltöltése az nem fog nekem boldogságot adni. Ami marad, az a szerelem, következésképpen a szerelemért bármi megtehető, bárki feláldozható, hogyan Ábrahám viszi Izsákot feláldozni az Úrnak, ugyanúgy bírheti mindenki a maga gyerekét egy vállással feláldozni a szerelem érdekében. A problémához és a témához két műre szeretnék utalni, ezek megint lehetnének egy-egy előadásnak a tárgyai. Az egyik a Tolsztojnak, a Lev Tolsztojnak a Krajcer Szonáta című döbbenetes erejű novellája. Ez a novella talán a világirodalomban egyedülálló módon filozófikus. Utaznak a vonaton, emberek, ott kiderül egy idős úrról, hogy megölte a feleségét, de az idős úr egyrészt elmeséli, hogy hogyan ölte meg a feleségét, az utat, ami elvezetett a gyilkossághoz, nem a konkrét esemény, azt is elmeséli. Másrészt pedig hosszan elemzi a modern szerelem fogalmat, és próbálja ezt a kettőt egymásra vetíteni, hogyan vezeted az elkonstruáltság oda, hogy végül megöli a feleségét. Lehetett volna fordítva is, tegyük hozzá, a feleség is megölhette volna éppenséggel őt. Hogyan teremt két ember egymásnak pokot? Erről lenne szó. Ha valaki végigolvassa ezt a novellát, és még hogyha nem kell szimpatizálni a Tolsztoj nézeteivel nyilvánvalóan, de ha valaki szimpatizál vele, még akkor is azt érezheti, hogy no de hát akkor most mit lehet csinálni, vagy jobb volt-e korábban, ez az egyik. A Tolsztoj erről nagyon okosan nem beszél, nem ad megoldást, és valószínűleg nincs is megoldás, hanem egyszerűen leszögezi, hogy belenavigáljuk magunkat egy olyan szituációba, ami pusztító. Jó? A másik idevágó műalkotás, amit megemlítenék, az Ingmar Bergmannak a Jelenetek egy házasságról című filmje. Nekem ad a gyanúm, hogy a Bergman olvasta Tolsztojt. Tehát a Tolsztoj ihleti ezt a filmet. Hát lehet, hogy valaki emlékszik rá. Azzal kezdődik a film, hogy két házaspár együtt vacsorázik. A vendégek azok láthatóan gyűlölik egymást és tele vannak feszültségekkel, néhány pohár bor után az a feszültség ez ki is robban. A vendéglátók viszont teljes harmóniában élnek együtt, aztán szépen lassan kiderül, hogy nem ez a helyzet. Végül elválnak, de valamiféle kapcsolat marad közöttük, kár is volt belekezdeni, nem lehet ezt elmesélni nyilván. Az a